Aki a Piroskának nem Piros, a Zsáknének volt a barátnője, tudod? Mindig együtt jártak, azt hogy hívják, Piroska? Piroska. Annak is egy... Már nem járnak. Nem, hát a Zsáknénak nincsen kutyája. De az hogy együtt azért ment vele a tájon. Már régen nem. De sokat ott van a csarnokban, van a barátnővel. Igen? Üszködtősztára. Mit árul? Üszködtő. Igen, ott szoktam vele találkozni. Ennek a csajnak ennek nagyon elege lehetett. Ahogy jöttem a porsztán, és akkor ott leültünk a padra a porsztá előtt. Hát nagyon idéket mesélgetett. Hát, hogy nem volt jó.